A vasútállomásokon hagyott kerékpárok a tolvajok kedvencei. A tulajdonos biztosan órákig nem fog jönni, és a legtöbb helyen sem őrségtől, sem kamerától nem kell tartaniuk. Csak a Budapest-Cegléd vonalon évente több száz kerékpár tűnik el. Ferihegy megállóhelyen az elmúlt nyáron kiugróan sok eset történt, ezért többször is ellátogattunk oda. Ilyen távol még sohasem voltunk a Csali kerékpártól. A csapat minden tagja a város másik végében lakott. Riasztás esetén 2 órába is beleterhet, míg ide érünk. Furgonunk böszme pedig a helyszínen maradt, mint rejtett kameraállás. Csak kerékpárral térhettünk vissza. Ezúttal reggel fél 9-kor fújt ébresztőt a technika. A kamerán ezt az Emir Kusturica filmbe illő jelenetet találtuk. A pasas nincs egyedül. Figyeljétek ezt az alakot itt. Azt vártuk, hogy a tolvaj majd vonatra száll és Monor felé indul, de nem ez történt. A város felé hajtott a Gyömrői úton és megkerülte a repülőteret. A Béla telepi útról letért erre a földútra az Orgovány nevű területen. Itt hétvégi házak sorakoznak. Ezen az üres telken járt. A nyomkövető információit megerősítették tigris keréknyomai a homokban. Ezt a kaput a tolvaj zárva találta. Vajon ki lakik itt, akit nem talált itthon? Senki sem volt, akitől megkérdezhettük volna. A Lőrinci úton tovább követve a tolvaj nyomát Rákoshegy felé tartottunk. A Kertművelő utca sarkán már a közelségi iránymérő is jelzett. Rövidesen ismét rábukkantunk tigris keréknyomára, ebbe a házba vezetett. Jó napot! Szépet, jót! Csak nem vettünk egy kerékpárt. Jó napot kívánok! Van önnek egy fekete biciklije? Kimondottan fekete nincs, egy sárga. Fekete bicikl biztos, hogy nincs önnél? Úgy, hogy ide vezet a kereke. Ott a keréknyoma. Mert ő el akart adni egy, nem magyar, Aha. és mondtam, hogy vidd el egy napot. És azt mondja, hogy nincs itt, elvitte? Talán is itt volt egy zöld. Mit szólsz, ha azt mondom, hogy innen jel ez a rádiós kereső, ami benne van? Innen a maga házából. Igen. Igen. Bemegyünk, vagy bemegyünk a rendőrrel? Választhat. Mondom, hogy személy cigánytól vettem. Hát és előbb miért mondta, hogy nem vettem? Ideges voltam. És miért vette meg a cigánytól? Hát, mert hülye volt. Hát elég hülye volt. Tudja, mennyi ennek a biciklinek az értéke? Hát nem tudom, hogy 100 000 biztos. És mennyire vette meg? 20 000. 20 000-ért? Akkor elmondom, hogy 300 000. Ajde Isten. Na, hát akkor szedjük elő. Hát persze, hozok punktot, jó? Hány éves maga? Hány éves maga? Annak voltam 65. És ebbe akkor még ilyen hülye, hogy a cigánytól megveszi a biciklit? Hát 32.100 a nyugdíjam. És? Hát úgy estünk. És akkor lopott árut kell venni? És hova vitte volna ezzel a szép autóval? A 32 000-es nyugdíjából tart fönn, nem tényleg szerint. Hát 20 000 fizetek el is. Többi bicikli az mit csinál? Van egy rossz bicikli. És az hogy került ide?
Azt én vettem a Bakancsoson. A Bakancsoson? Igen. Ott is lopott bicikliket árulnak, ugye azzal sem menjünk túl messzire azért. Hát, Én azt hiszem, azért csak beszélni kéne a rendőrökkel. Szerintem maga ismeri azt a cigányt. én Azt nem mondja, hogy véletlenszerűen bejött ide a kertvárosba és végigpróbálgatta a házakat. Ismerem őt Lőrincről. Hogy hívják? Tóni. Milyen Tóni? Azt nem tudom, de Tóni. Tóni. 100%. Hova vitte volna ezt innen? Vidékre, vásárba. Tehát ön így veszeget lopott bicikliket és eladogatja Hát vásárba? nem, valami nincs hetekig. Tehát azért előfordul. Tehát az a kerék például, az miből lett? Ott vettem, 2 vettem. 2 kereket? Igen, csak a másikat már láttam. És a bicikli hol van hozzá? Csak így kerék volt? Nem, csak a kerék, 2 És kerék. azt is cigánytól? Nem, piac. Hát, nem cigán volt szerintem, egy házas pár volt. Aha. Jó, hát én azt mondom inkább, hogy beszélgessünk egy kört a rendőrökkel mégis, jó? Kevés nyugdíj ide vagy oda, lopott holmival kereskedni bűncselekmény. Kihívtuk a rendőröket. A kis nyugdíjas furgonjából kéziszerszámok, horgászbotok és még egy kerékpár került elő. Tipikusan olyan tárgyak, amelyek betöréseknél szoktak eltűnni. Elmondása szerint ezeket a Bakancsos utcai piacon vásárolta, azon a helyen, amely köztudottan hemzseg a lopott szajrét fillérekért kutyavetyélő tolvajoktól. El lehet képzelni, mennyiért vásárolhatta ezt a rengeteg holmit, ha ilyen mennyiségben megéri neki tovább értékesíteni egy másik piacon. Ez az ártalmatlannak tűnő Kültelki bácsi fontos fogaskerék volt a tolvajok hálózatának olajozottan működő gépezetében. Molnár Jánost előállították, de más nem történt vele. Még soha nem volt dolga a rendőrséggel. Fél évvel később az ügyészség úgy döntött, próbaidőre felfüggesztik ellene a vádemelést. Más szóval büntetlenül megúszta több évtizede folytatott üzletszerű orgazda tevékenységét. Tónit, a kerékpártolvajt nem ismerték a kerületi rendőrök. Facebookon is közzétettük a képét, de ott sem volt, aki felismerje. Ez a csibész még az internetkorszak előtti időkből maradt itt. Ferihegyen az eset után egy időre megszűntek a lopások, de úgy tűnt, a tolvajok csak áthelyezték székhelyüket. Hirtelen a Béketéri szupermarketnél kezdtek eltűnedezni a kerékpárok. Ismét felpakoltuk hát Tigrist, hadd nézzen zsákmány után a környéken. De amint ragadozó megjelent az áruháznál, a tolvajok mint egy varázsütésre eltűntek. A rejtélynek hamar végére jártunk. Az áruház biztonsági őrei felismerték videónkról a Ferihegyi állomásnál látott Tónit. Mindig akkor tűnnek el biciklik, mikor ő itt áll. A rendőröknek is ugyanezt elmondtam, ugyanezt le is adtam a felét, tehát a szeréleírásokat, és a mostani felvételen láttam azt, hogy ő az ember, aki bicikliket, de nem egyedül ő veszi, hanem vannak társai is neki. Mert amikor ő ott nézi a spárt, akkor valaki mindig telefonál, és akkor azok jönnek ide. Ők nem jön onnan át ide, hanem mások viszik el. Ő csak irányítja, hogy az most nincs lezárva, ez ott a belven van a spárba, és utána már a bicikli el is tűnik. Mellénk állt a szerencse is. Az egyik lőrinci polgárőr édesanyja ugyanis szintén felismerte a tolvajt, aki iskolatársa volt. A neve nem Tóni, nem is Tomi, hanem Jakab István. Azt is meg tudta mondani, hol lakik. Az Igló utca végén egy fehérre messzelt házban, legalábbis pár éve még ott lakott. Elindultunk hát felderíteni a helyet. A leírás csak erre a házra illett. Itt azonban nem láttuk meg Tónit. Több óra figyelés után felhívtuk a rendőröket, hogy nézzék meg ők is a házat. Valamit sejthettek, mert 3 kocsival is jöttek, és még a polgárőröket is hívták. Hát ez téves volt, itt Ódor család lakik. Jakab az 2 utcával lejjebb. Itt is laknak a szomszéd utcába, meg ott feljebb is laknak. Hogy hívják a szomszéd utcát? Sőt, még ennek az utcának, a szomszéd utcájában, a Poprádban, ott is van egy telek, ami egy másik Jakabé volt, de azok kihaltak, ott már üres telek. De még van a Sorompón túl is azoknak, az apjáiknak egy olyan telkük, ahova beköltöztek, és
azóta a öreg házas pár nem mozdulhat ki, meg semmi ilyesmi. Szóval annyi mindent csinálnak, ott van a kurva lent a sarkon. Azt is múltkor megkérdeztük, hogy kinek dolgozik, mondta, hogy a Jakabéknak, a Gagyiéknak dolgozik, meg ezeknek. Gagyiék, ez a becenevük? Gagyi, Lucsi, Pöcsi, meg ilyenek a nevük. Ilyen igazi. Fantasztikus család lehet. Jó, köszi szépen. Hello. A rendőrök is, mi is elindultunk a fiatalember által leírt házat keresni. Több környékbelivel is beszéltünk, akik megerősítették az információt és azt is, hogy Jakabék veszélyes bűnözők. De hiába keresgéltünk, aznap üres kézzel tértünk haza. A 18. kerületi rendőrök néhány nappal később fogták el Jakab Istvánt. Természetesen egy rövid kihallgatás után már mehetett is haza. Mi ok lenne egy ilyen bűnözőt tartósan kivonni a forgalomból?